Sziasztok! Itt vagyok a városban. Feljöttem venni a videózáshoz cuccokat. Egy jobb selfie-bot, azzal tartom most is a telefont. Mert hogy igaz, valamivel tartanom kell, mert ha túl közel tartom, akkor túl közel van. Valamit kellett vennem, mert a selfie-bot vagy bármilyen állvány nélkül nem tudom tartani. De ilyen közepes állványt nem találtam. Nagyon kicsi asztali állványt találtam, illetve olyat, ami minimum 60 cm, maximum 160 cm, tehát ez a nagy videós állvány, ami szintúgy nem jó, mert az utcára azzal nehéz kimenni. Mondjuk pár videós azt csinálja, hogyha jól tudom. Plusz vettem lencsét, tehát most azért van káva a videó körül, mert jelenleg egy széles vásznú lencse van rajta, ami nagyon érdekes, nagyon nagyobbítja a képet, sokkal több látszik, tehát meg is tudom mutatni. Ez most a széles vásznú, hogyha leveszem, akkor ennyi látszik. Hogyha visszarakom, akkor sokkal több. Ez jó. Van hozzá egy makrolencse is, meg van egy hal szemlencse is hozzá, amit egyébként én sose tudtam, hogy mire való, de valószínűleg nem arra a művészetre, mint amit én próbálok nektek összehozni. Ebből látszik, hogy áldozatokat kell hozni. Ez se nagy áldozat. Sétálnom kellett egy kicsit, meg nem mondom azt, hogy kidobott pénz az ablakon, mert alapból régóta szerettem volna. De most már jobb indokom van rá. Pár ezer forint, amennyiért vettem a selfie-botot is, meg a lencsét. És egy parkolóban ülök. Öt perce nézem a szobát. Csak állok, és nézem. És elszomorító az a tény, hogy én tudtam így élni. Nem elég, hogy negatív a kisugárzása a szobának, hihetetlen nagy káosz van benne. Egyszerűen, mintha a szoba hozzászokott volna ahhoz, hogy itt rendetlenség van, és annál nehezebb rendet tenni. Takarítás következik. Wow! Na, nem is olyan nehéz. Úgy tűnik egyébként, hogy csak a felét csinálta meg. Folytatom. Végül nem sikerült a szobát teljesen kitakarítani, de nagyon megijesztem. Úgyhogy én úgy döntöttem, hogy most én vacsorázni fogok, úgyhogy menjünk és csináljunk vacsorát. Készül a tojás. Bizony, kis főtojás. Ég a láng. Hát a vacsora elkészült, úgyhogy lassan enni fogok. Köszönöm, hogy megnézted a videót, ha érdekel a változásom, iratkozz fel. Végvezetlek az egészen, mindent pontról pontra megmutatok. Ha gondolod, meríts belőlem ihletet. Szia, Divi voltam.